Hello mindenki. Nem tudom, hogy most hogy áll a szavazás TikTokon, de Welcome to the Game-re volt a legtöbb szavazat, szóval hát akkor kezdjük el a játékot. Itt lesz velünk egy második beszélő Ali is, lesz velünk. Szóval ott tartottunk, hogy kiderült, hogy a Breeder akkor kezdenek ezt spannolni az enemik, amikor megvan a harmadik Deep Web. Erre most jöttem rá, mert ahogy meg lett a harmadik Deep Web, instant hívott az a lihegős. Tehát így itt van a két kód. Kódtórot be szokott tölteni? Nem, ez FBI, FIB-s oldal. FBI-os oldal. Túlterhelt kódolás, Dik. Elvileg igen, csak ilyen faszopó hangon. Beszéljél? Aha, hallanak, be van állítva. Ott ellen, ez sose töltött be ez a szar, de tudod, megnézek még egy weboldalt. Hát bazd meg, betölt egy oldal is ebbe a szarjátok? Ó, be a szarjátékba betölt egy oldal is egyáltalán? Na mindegy. Érted, akkor kezd túlterhelt kódolás lenni, amikor elkezdek idefelé sétálni az ajtó felé. Hát beszarok. Na mindegy. Látod, hogy viszont, hogyha meghalok, akkor ezt a videót nem folytatom, mert most nincs kedvem még egyszer a Clefist megcsinálni, mert kiderült, hogy miért hív még egyszer, ez új? Szóval lehet én vagyok hülye, azt 3 hívás után jön. De hogy engem eddig mindig kétszer hívott. Ilyenkor mi történik a játékban? Tehát hogy kétszer hívott már a faszi, és meghív még egyszer. Basszus, engem nem hívogatnak így izé. Suli időben engem nem hívogatnak így. Nem értem, minek nyomkodom körbe különben, nem értem, minek nyomkodom körbe. Ha nem marad úgy a felső URL sáv, akkor úgy sincs ott kód, tehát nem értem, minek nyomkodom körbe. Az Order Now-ra kellett volna lemenni. Egyébként olyan szar, hogy a játék az, mert nem játék, szerintem ez a kicsit az én, ezt tudom, ez nagyon rossz oldal, ezt inkább nem is mutatom videóba, bár mondjuk kivágom max azokat a részleteket, amiket nem kéne. Ezt az oldalt. Hoppá, itt egy kód, itt van egy kód. Erre, ott van. 8 B 73. Egy kód megvan, csak most lenne jó, rám rúgná a Breeder az ajtó. Most lenne az a... Hát könnyű dodge-olni, csak pushba kell ülni, mert ugye így rá kell fogni a kilincsre. És nem szabad pofázni, mert akkor beront. Mert ugye akkor kéne spamelni, de nekem mindig rám rúgja az ajtót, szóval ki fogom kapcsolni valószínűleg a mikrofon. És kussolok. Igazából ezen a Deep Web oldalon 2 darab kód van. Tehát hogyha ez megvan, még egy kód, akkor pusztulunk hát a Deep Web Wiki 2-re. De nem értem egyébként. Mert eddig is átbírok menni, de ezen a Deep Web Wiki 1-en 1 darab van. Be se tölt. Ezen 2 darab van a Deep Web 1-en, és az összes többin pedig 3. Ha jól tudom. És akkor azt a kódot, ugye van elején az a szám, és az szerint kell összeírni a kódokat, és abból kapok egy linket. Na és akkor az lesz a Red Room-nak a kódja. Egyébként ez az első rész a Welcome to the Game-ből, és én nagyon szeretem ezt az FIB-s oldal, FBI-s oldal. Igen. Élőzni? Amikor 50 feliratkozó megvan. Melyiken? A Pro Fortnite-en 13. Ezen, amire most töltöm fel. Fia, fogadjunk, hogy most a fájlírósat fogom megkapni, mennyibe fogadjunk. Hát bazd meg, aki ezt megcsinálja. Legalább, figyelj, most hátrafordulok, ott lesz a Breeder, figyelj. Nem.
Bazd, de legalább a notesok megmaradtak legalább. Azért szar ez, mert ez rohadt nehéz. Jó. Szerintem nagyon azt érzem, hogy be van bugolva a játék és nem jön a breather, igen? Ma fog betölteni. Aha, de most a Patyi Gaming horrorra fogom feltölteni a videót. Ahhoz a Patyi Gaming az lesz a horroros, ugye? Nem, a Patyi Gaming horror külön. Csatorna, amit kiraktam TikTok. Igen. A Patyi Gaming az megmarad. Igazából lényegében arra fogok Welcome to the Game-et meg ilyeneket feltölteni. Ez még sose töltött be. Most se fog, tehát hogy itt nem ilyen. Jó. Legalább a notesok megmarad. Nem, azt a azt a Patyi Gamingre fogom szerintem feltölteni. A Pro Fortnite-el lesz a Patyi Gaming Horror, a Patyi Gaming Horror egy csak... Jaj, ez csak... De ezeket majd Most hallottam egy széket kihúzni, de ez csak troll hang egyébként. Tehát egy... Szoktat a játék. Na jó, hát kivágom. Figyelnem kell, hogy 15 percnél álljak meg. Hol mutatja, mennyi ideje megy a felvétel? Ó, hogy basszát meg. Mert 7 perce megy. Mert a izére csak 15 perces felvételt tudok feltenni a... Mert ugye azt igazolni kell, hogy egy telefonszámmal, hogy fel tudják 15 percnél hosszabb videókat tölteni. Mert két csatornát lehet örökre igazolni vele, és nekem az e-mail címem a izébe betelt nekem. A izé. Jó, szerintem mert neki is 2 csatornája van. Nem egy másik. Hallod? Én nem találtam azt a kódot, átnéztem minden oldalt, ami betölt. Figyelj, én megyek át a Deep Web Wiki 2-re. Engem nem érdekel. Be se tölt, bazd meg. Első oldal. Mi szokott betölteni? Ez be szokott tölteni. Tényleg az ezt is kivágom. Igen, az se. Viszont adalon, hogyha az első oldalra mész, akkor is ott mutatja, hogy van kód, az bugos. Akkor körbe kell nézni a többi. Ez az! Dodge-oltuk. Igen? Igen? Aha, hallod? Úgy vert a szívem, hallod? Most elvileg... Na itt van kód, ott van. Ne! Geci! Honnan hackeltek? Na elvileg most hív újra a breather még... Mielőtt jön, bazd meg, hát bazd meg. Hát de ezt nem lehet végigírni, geci! Istenem már, bazd meg. Ezt nem lehet végigírni. Na ezt valószínűleg ezt is vágni fogom, de Nude YouTubersen szokott lenni. Be se tölt. Ja, mert 15 óra van. 10 óra van, az csak hajnali 1-2-től érhető el a Nude YouTubers. Szóval... Rohagy meg. Figyeljetek, itt lesz egy trekkelési ikon, ezt figyelj, létszik. Ha az megjelenik, üvöltsél, és akkor lekapcsolom a filmet és kúsba ülünk. Itt lesz egy ilyen...
Telegramikon, de mi a fasz? Na, a DOS blokk ez jó. Nem jó. Hát de nem megy arra! Hát jó van már! Hát de bazd meg, nem megy arra, merre kéne! Jó, letörlöm ezt. Ó, azt nem. Letörlöm ezt a játékot a gecibe. Na, hát utálom ezt a szart. Akkor is megy. Hát nem, akkor nem kell. Steam Library-ben marad, de én letörlöm. Aj. Jó, hogy nincsen kód. Nem mondod, hogy nem lehet ezt képet nyomni, bazd meg. DOS blokker. Szob le magad. Ez nem Isten, mi az Isten, tehát hogy bazd meg! Elbaszok minden hacket, mert szar a játék! Na. Hogy felbasz ez a játék? Egyszer az lesz, hogy elvesztem az összes nótomat, az kész. De fotóz. Tudod, mit fogok most csinálni? Fogom itt a külső nót. Kész. Hát... Ó, Istenem, a játékot már, na. Nincs is. Kus. Kicsim már egy csövet. De kilépek, mert már nem tudom, hogy a gyára hackellek meg, bazd meg. Na. Bazd meg. Kérdeztem hiszem. Na jó, itt vége lesz ennek a videónak, srácok, mert lejár az időnk. De várj, Ciao. ki,